kell mennem a boltba, sajtért, azután a postára. Ó, elfelejtettem, hogy fogorvoshoz van időpontom 3 órára. Utána mindent elmosogatni és kitakarítani ezt az egész házat. Egyszerűen nincs időm egy kis pihenésre. Annyi dolgom van, és annyi felelősségem. Soha nem gondoltam volna, hogy az élet ennyire mozgalmas lesz. Szia, kisegérke! Nincs egy csöpp időd megállni és rám pillantani? Azt mondják, hogy én egy gyönyörű virág vagyok. Te csak úgy elmész mellettem, hogy észre sem veszel. Jaj, nagyon sajnálom. Annyira elfoglalt vagyok, hogy most nincs idő megnézni az összes szépséget. Mennem kell. És azzal a kisegér továbbment, a jó sok tennivalójára összpontosított. Megvagy! De miért? Miért kaptál el, Mr. Oroszlán? Ha most nem koncentráltam volna annyira a kobakomban lévő meg annyi mai feladatlistára, biztosan nem tudtál volna elkapni. Hát, te legalább elfoglalt kisegér vagy. Én annyira unatkozom egész nap. Csak bolyongok az erdőben, keresek valami elfoglaltságot. Bárcsak én is olyan elfoglalt lennék, mint te. De nekem nincsen semmi tennivalóm. Jaj te, gyere csak, ne sírdogálj. Van egy ötletem. Ha most szabadon engedsz, később visszafizetem neked. Megígérem. Mégis, hogyan fizetnél nekem? Én vagyok az erdő királya. De mégsem érzem, hogy bárminek is a királya volnék. Egész nap csak unatkozom. Az élet olyan... Oroszlán úr, úgy látszik neked és nekem is új életszemléletre van szükségünk. El kell kezdenünk élvezni az életet, a virágok illatát, érezni a napsütést az arcunkon. Annyi szépség van az életben, csak el kell kezdenünk észrevenni. Ha meglátod a kék eget, lehet valaki üzen fentről, csak te neked, hogy szeretnek, pont amilyen vagy. Napsugár agyog rád, és virágos réten szaladgálsz, emlékezz rá, hogy csoda szép a világ, és benne te is szép vagy. Napsugár süt ránk látszelő járát, mindent, amiért. Tengerkék víz, nagy zöld fák, és egy békés hely vár ránk. Napsugár süt ránk látszelő járát, mindent, amiért. Ez az élet szép, és egy kép az enyém rólad is, ez örökében lenni. Jaj, ne! Csapdába estem! Biztosan ez a vége számomra. Vadászok vannak odakint, akik semmitől sem rettennek vissza, hogy megszabadítsák tőlem a világot. Ne mondd ezt! A barátom vagy, és én szeretlek. Dugjuk össze a fejünket, és dolgozzunk ki egy tervet. Segítek neked, megígérem. Nem vagy te az erdő királya. Ha az lennél, most nem ebben a ketrecben hevernél. Igaz? Jobb, ha most alszol egy kicsit, mert ez lesz életed utolsó éjszakája. Holnap visszajövök az orvadás csapatommal, és elveszem a fogaidat és a karmaidat. Így van, ez minden, amire jó vagy. Jó fizetést kapok a fogaidért és a karmaidért. Nagyon nagy kereslet van ám rád.
te, kisegér barátom, megmutattad, hogyan kell élni. A mai nap volt életem legjobb napja. A szél a hajunkban, a futás, a játék, a virágok illata. Rájöttem, milyen szép is az élet. Ha ez lesz az utolsó estém, akkor megérte. Ha ránk ragyog a csillagfény, lehet ez egy ékes tény, hogy szeretnek minket fentről, és szépek vagyunk így. Ha ma este elalszol, emlékezz rá, az élet szeretet, és minden nap kelj fel így, hogy mondhasd, az élet szép, és én szeretlek téged. Oroszlán úr! Oroszlán úr, ébredj! Amíg te aludtál, én kiharaptam a ketrec ajtaját, és az ajtó meglazult. Nem kell más tenned, mint teljes erődből nyomni. Gyerünk, mutasd meg, hogy te vagy az erdő királya. Gyerünk, nincs sok időnk. Megcsináltuk! Megmentettél! Nem. Magunkat mentettük meg. Együtt. Sugár süt ránk, látsz előjárán. Mindent, ami él, ez az élet szép, és egy kép az enyém rólad is. Ez örökké bennem. Meg tudod csinálni! Egyszer volt, hol nem volt, egy elvarázsolt erdő közepén. Volt egy kis falucska, amit gombafalvának hívtak. Kis állatok egy csapata rátalált egy ragyogó holdkőre, megbújva egy óriási gomba mögött. Amint az állatok megérintették, a holdkő varázslatosan beszélni kezdett. Azt ígérte nekik a holdkő, hogy megvédi őket, és fényességgel ragyogja be gombafalvát. Attól a pillanattól kezdve gombafalvát gyönyörű fényesség vette körül, mintha mindig rengeteg csillag ragyogna az égen. Az erdő virágzott, a gombák hatalmasan nőttek, a mindig meleg, lágy, szelíd fényességben. A falu állatai tudták, hogy fontos küldetésük van. Mindig őrt kell állniuk és megvédeniük a holdkövet. Addig, amíg a holdkő az óriási gomba mögött van, addig gombafalva tovább tündökölhet teljes pompájában, megvédve ezzel az ott élő állatokat, akik az otthonukként tekintettek rá. Egy napon Piroska épp az erdőben sétált hazafelé, a nagymamájától sétált boldogan hazafelé anyukájához. Miért sírsz, kis bagoly? Mi történt? Mi a baj? A gonosz farkas belopakodott a falunkba. Úgy átszázta magát, mintha a nagymamád lenne, és ellopta a varázslatos holdkövünket. Az az alattomos farkas. Egyszer engem is jól átvert. Akkor is nagymamámnak átszázta magát. De azok a nagy szemek, nagy fülek, hatalmas fogak, és az a bűzös lehellete elárulta őt. Most mindennél jobban. Szükségünk van a segítségedre, drága Piroska. Egész gombafalva számít rád. Gombafalva hatalmas veszélyben van. Veszélyben? De hát hogy tudta a farkas ellopni a holdkövet? És hogy lehet gombafalva veszélyben? Gombafalva közepén volt egy varázslatos holdkő, ami megvédett és beragyogott mindent. De egy napon az a nagy, gonosz, ijesztő farkas ellopta a holdkövet, és az erdő sötétségbe burkolózott. A holdkő nélkül gombafalva veszélyben van. A színes gombák lassan elveszítik a fényüket, és az erdő sötét lesz, és szomorú. Piroska szíve egyre csak gyorsabban dobogott az elszántságtól. Nem engedhetjük, hogy megússza ezt a tettet. Gombafalvának szüksége van a holdkőre. Kitalálom, hogyan szerezzük vissza, és megmentjük az otthonotokat. Te olyan bátor vagy és kedves, Piroska. Mi hiszünk benned.
Azt hiszem, tudom, hogy hol bujkál a farkas. Egy barlangban tanyázik, milyen, a sötét erdőben. De jól vigyázz, ő nem adja fel egy könnyen. Egyet se félj, kisbagoly. Együtt mi felkutatjuk a farkast, visszaszerezzük a holdkövet, és visszahozzuk gombafalvába. Meg tudjuk csinálni. Pénoska gombafalva, csak tered már. Ments meg minket, kérünk szépen, csak rajtad áll. Jó utolj ez, piroska, menj tovább. Találd meg a farkast és ne hátrálj. Szeredd meg a holdkövet, egy hős vagy nem vitás. Piroska gomba falva, csak tered vár. Ments meg minket gombafalván, csak rajtad áll. Jó utolj ez, piroska, menj tovább. Találd meg a farkast és ne hátrálj. Szeredd meg a holdkövet, egy hős vagy nem vitás. Közeledve a barlanghoz, érezni lehetett, ahogy a gonosz jelenléte átjárta az erdőt. Piroska összehúzta a kapucniát, a kis társasága pedig menet közben közelebb húzódott hozzá. Bent a barlangban sötét volt, de egyszer csak meglátták a farkast. Éles fogak és mély félelmetes morgás hallatszott. Lám, lám, lám. Hát kiket sodort ide a szél, kedves piroska, és az ő tollas barátja? Jöttetek, hogy hőst játszatok és megmentsétek a drága látos gombafalvátokat? Eljöttünk, hogy visszavegyük tőled, amit elloptál, gonosz farkas. Gombafalva megérdemli, hogy visszakapja a fényességét, és nem fogom hagyni, hogy az utunkba állj. A farkas gúnyosan rávicsorgott az éles fogaival. Ó, hát ez nagyon bátor tőled, kis piroska. De attól tartok, te nem vagy ellenfél nekem. Ne akaszd össze a bajszodat velem, Mr. Farkas. És ne szórakozz gombafalvával. Hátrébb az agarakkal, piroska. Fogalmat sincs róla, mennyire félelmetes is tudok ám lenni. Ó, jut eszembe. Egy kicsit megéheztem. Nincs véletlenül nálad egy kosárka sütemény? Sütemény? Sajnálom, farkas úrfi, de épp egy küldetésen vagyunk, ha nem látnád. Most nincs időnk süti délutánra. Lehet, hogy kicsi vagyok, de a szívem lángja gombavárosért lobog. Erdei barátom segítségével és piros kapucnim titkos varázserejével győzedelmeskedünk bármilyen sötét erő felett, és visszaszerzem gombafalva fényességét. Ahogy kiejtette ezeket a szavakat, piroska megpördült és kiengedte titkos varázserejét. Ahogy pörgött, forgott, valami varázslatos dolog történt a barlangban. Megremegett a föld, a sziklák megrepettek, és a barlang egyszer csak beomlott. A farkas pedig bent rekedt a nagy kövek mögött, a barlang belsejében. Viszont az ellopott holdkő a másik oldalon maradt épségben, hogy piroska el tudta érni. Tel is tele örömmel és sikerélménnyel, piroska magához ölelte a holdkövet, és szaladt haza bagoly barátjával gombafalvába. Megcsináltad, drága piroska! Gombafalva örökkön örökké hálás lesz neked. Te egy igazi hős vagy! Hülye betyár mindenit! Hát micsoda egy sztori! Piroska és kedves bagoly barátja visszatették a holdkövet az óriási gomba mögé a helyére, és varázsütésre gombafalva fénye újra felragyogott. A falucska újra kivirágzott, a gombák ismét fényesen beragyogták a vidéket. A vidámság és a boldogság újra visszaköltözött az ott lakók szívébe. Ez a történet igazi emlékként szolgált az állatoknak a barátságról, a bátorságról és arról, hogyan nézzenek szembe a sötétséggel, hiszen a fény mindig utat tör magának. Így történt ez Gombavárosban is. Piroska gombafalva, csak tered már. Ments meg minket, kérünk szépen, csak rajtad áll.
menj tovább. Találd meg a farkast és ne hátrálj. Szerezd meg a holdkövet, egy hős vagy nemítás. Piroska gomba falva, csak te rád vár. Menj meg minket gomba falván, csak rajtad áll. Jó tojász pirosa, menj tovább. Találd meg a farkast és ne hátrálj. Szeredd meg a holdkövet, egy hős vagy nem vitás.